A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Nagyon vártam ezt a mai adást, hiszen már hetek óta itt parkol mellettünk, azaz pár órája az a BMW, ami gyönyörű szép ilyen DTM design van, virít itt mellettünk, és Csabi nagyon sok információt fog róla elmondani, de nem azzal kezdünk, hanem egy Proceed Kiával, ami a legújabb Proceed. Én még abban voltam, hogy a Proceed az egy kétajtós, rendkívül jó, olyan kis kisebb méretű autó, most már a Proceed GT az egy ilyen kombi. És itt átadom a Jánosnak a szót. Station Wagon. Hát ez az új, ez a nagyon sportkombi, ugye ez igen. A Shooting Brake a Mercinél. Ugye ez is amúgy jó, nagyon tetszik nekem, tehát nem akartam negatív lenni. Sima kombi, utána jött az irányzat, hogy majdnem minden sportkombinak hívtak, csak valamilyen sportwagon vagy. Igen. De az se volt elég, most már ez a tuti. Egyébként szerintem nagyon szép. Igen, nagyon. Az egyik legszebb autó, és tényleg minden téren én azt gondolom, hogy egy tök jó választás, nem csak ezzel a motorral, hanem tényleg, ugye, amikor teszteltük, az volt a nagyon furcsa, hogy hátul ugyanúgy elférek, tehát hiába csapott a tető, ugyanúgy 183-mal nem csavar, és tök normális méretű csomagtartója is van, azt hiszem, és alig kisebb a csomagtartója, mint egy kombinak, már ugye az kalaptartós hitjáig, persze onnantól más a történet, de hogyha valaki egy nagyon dizájnos és mégis élhető ilyen középkategóriás autót akar, akkor ez egy tök jó, hogy ebbe is van most már mild hibrid is, van még belőle úristen dízel is, van. Jézusom. És ugye ez pedig pont a csúcsverzió. Csúcsverzió, az egy 1.6-os turbós motor, amit már próbáltunk, szerintem csak pont lap timingban nem. Ez a 204 lóerő, 7 fokozatú, dupla kuplungos váltó. Semmi extra, de azt hiszem egyszer már rábeszéltelek, mert akkor pont a tesztautó nekem nagyon tetszett az 1.4-es turbósból, és akkor azt elhoztuk. Tehát van még mérce is, hogy mennyivel gyorsabb. Hát meg ugye van korábbiról szerintem időnk. Hát de az nem ugyanez a... Hát az 2 liter turbó, de ugyanúgy 200 lóerős volt. Tehát, hogy ilyen... Csabi, mit várunk tőle? Amellett, hogy szép. Nagyon tetszik a formája egyébként, de nem tudom, hogy hova lesz jó, vagy hogy mihez kéne mérnünk. Magunkhoz. Hát figyelj, a Ceed GT, amit János előbb említett, az 51700, és azelőtt meg már csak Stinger van. Igen. Hát meg mögötte is. Meg van egy mögötte is, igen, amikor tudod. Igen. Nem akarok mesélni róla. Nem, de mondjuk mi volt, ami hasonló? Focus. Hát ugye bármi, hát szerintem bármi 200 lóerős turbomotoroshoz lehet hasonlítani, tehát abból azért abból van 8 millió autó. Régen Astra is volt 200 dalos, azt hiszem. Igen, szóval szerintem azokhoz kellene majd hasonlítani, de nagyon kíváncsi leszek én is, mert a megjelenése nagyon meggyőző az autónak, csak hogy úgy is megy, ahogy kinéz. Szerintem annól ez az 51 már az 1.4 turbótól se volt. Az egy nagyon jó idő, az egy jó, erős igen, idő. És akkor most ugye még nyertünk. A 140 lovas volt, az meg 204, tehát 64 lóerő pluszba vagyunk, aztán, hogy ez itt mennyit számít, az meg kiderül. Nézzük meg, játszátok! Én addig keresgélem az időket. Igen, Csabánk. Megyek én. Melegítsd. Michelin, csak akit érdekel. Igen. Pilot Sport, igen. Sport 4. 4, sima 4, igen. Nem 4-es, csak... János, mérsz egy hőmérsékletet? Mert azt már régen mértünk, és szerintem nagyon jó. Hát rajta már 4000 fok van. 36,2. 29,2. 1. Azért az egy 7-8 fokos emelkedés. Beraktam az első kerékhajtású listát, aztán majd akkor ezt nézegetjük. Hát ne az RCZR-hez nézd. Jó van. Civic Type-erek még, ez nem ami... Ez egy Giulia 2T. Szerintem még mennyire lefelé. DS3 Löw Racing Edition, azt annyi minden megverte már. Igen, sajnos itt az idővel. És ott van sima RCZ. De az baj, ilyen nagyon nagy a katyvasz, ha belegondolsz. Ugye az a sima RCZ az is 200 lovas 1.6 turbó. Azért mondom. Tehát, hogyha annál jobbat megy, vagy olyan környékét, az tök. Én ezért mondom, hogy ez az 50 közepe. Igen. Ha azt tud menni. Szerintem a 51 alatt megy már, az egy szép. Néztem, egy egész jó minőségű új gumi van rajta. Igen, jó. Ez egy tök széri autó.
kevés azon autók egyike, ami teljesen Mondjuk szériállapotában. a rendszámából is látszik, hogy nem annyira régi forgalomba helyezésű. Hát és mi a leglogikusabb, ha veszel egy új autót? Persze, hoz ki a laptime-ra, hát nyilván. Igen. Kéziváltós? Aha, nem, dupla kuplung. Dupla kuplungos? Szerintem Kéziváltós? Aha, nem. Ezt már nem is lehet szerintem kézével kérni, ez alapban csak DCT van. Nekem gyártanak ezek, János, nekem. Hát meg, ha belegondolsz, mostanában a vásárlói igények megváltoztak. Te 80%-ban automatát vesznek. Azt hiszem most már miniből is ilyen bolondnak néznek, ha bemész egy minit kéziváltóval megvenni. Szép csendben, de Igen, de azért elgurult. 62, tehát 66-ot mentetek a turbos tamalával. Jó, hát ott forgott alatt a kerék. Szépen teszi a dolgát. Egyébként valamennyi motorhang azért van. Igen. Tehát, hogy az... Igen, nem full csönd van. Igen. Igen, és ez már jó hír. Így van, pontosan, de igazad van. Nagyon kíváncsi leszek, mert itt látványra egész kellemes, meg szép autó. Az, talán az a bal kanyar az egy picit nehézkes. Kicsit túl... Hátulja Nem annyira lassú le kanyarokban, az egy jó hír, de nem Igen. nagyon dülöngél a kaszni. 99. Nézd meg, elhagyja a drónt egyenes végén. Nem rossz az a tanuló. De azért elfogad. Na, hagyjuk. Időmérés, első kör 50,914 ezred. Összidő 1 perc, 36 másodperc, 301 ezred. Pont becsúszott az alá, Igen, igen, a targethez képest 3-10-del lassabb, de azt mondod, hogy 51 alatt van, az már akkor jó. Nem rossz. Hát ha belegondolsz, hogy a 400 lovas Hondával mentünk a múlt héten 50,200-at. Igen. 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 Ez meg 51,9. Tehát... Igen. Nem, 50,9. Ja, 50,9. 50,9. Tehát, hogy összesen 7 két autótól. A kétszer olyan erős autó. Igen. Meg hát súlyba is gondolom. Na Mizu, elaludtatok? Nem, dehogy is nem, mert nagyon... Képzeld el, hogy van hangja, majd fogod látni, és ez Tényleg? nagyon jó hír. Aha. És 50,900-as időt mentél, ami János azt mondta, hogy ha 51 alatt van, akkor ő már nyugodt. 50,914. Egyébként, amit kinéztünk neki ellenfélnek a sima RCZ-t, az 50,600, tehát ott van 3 tizedre mögötte, de pont azon példálozott János, hogy ugye a Prelude-del mentetek múlt héten 50,260-at. Hát igen. 400 Nem tudom, lóerővel. szerintem a futóműve az úgy nagyon kellemes, és hiába a puttony olyan egész kellemesen mozog, és semmi agresszív nincs benne, tehát teljesen kiszámítható, de azért úgy nem csak bután vonszolja, hanem egy icipicit azért nagyon nüanszott, de azért úgy mozoggat. Az erőt annyira nem érzem, tehát lehet, hogy van 204 lóerő, de lehet, hogy a dupla kuplung miatt, vagy nem tudom, de hogy kicsit úgy nem érzem azt, hogy ez széttépi az aszfaltot. Megy, de inkább csak olyan lágyan, finoman, tehát agresszivitása a gázra sincs. Viszont a vált olyan furán, hiába húzod át manuálisba, ő is belevált, de nem hagy mindig visszaváltani, vagy fölváltani, hanem kicsit azért ő is gondolkodik, szóval az a része, ami egy picit visszafogja az időeredményt, de az összkép az nagyon kellemes. János, nézzük meg, hát ha még tudsz valamit faragni belőle. Nagyon jól nézett ki egyébként kívülről, mert nem nagyon dülöngél a kasznia. Nagyon kellemes volt menni Igen. is vele. Nem azt mondom, hogy egy adrenalinbomba, De teszi a dolgát. De szépen teszi a dolgát. És ami még fontosabb, köridő szempontjából 7 év garancia van rá. Igen. 7 év, na hát akkor Igen. 7 évig Ami mondjuk itt pont nyugodtan nem él, de lehet menni. mindegy. De egyébként nagyon szép autó, és Nagyon. nekem így érzésre is hozta azt, amit vártam tőle. Mondom, az lesz a meglepő, hogy
fogsz hallani hangot menet közben is, tehát nem csak műhang, meg nem csak generálja a hangfalból. Ebbe a kategóriába jó eséllyel azért én ilyen jellegűben gondolkodnék, Mindenféleképpen. Ha ezt nézem, mert nagyon szép a forma, a belsejében még van néhány igazi gomb is, nem csak a touchscreen. És Hát meg ezek szerint nézd meg, jól mozog, van teszi hangja, teszi a dolgát. Igen. Van egy ismerősöm, akinek van is ilyenje, és nagyon szereti. Ahogy mondta, hogy ha autópályánál lendületesebben megy, akkor elkezd fogyasztani. De hát... Nekem is van ismerősöm, akinek van, és az is nagyon szereti, igen. Ja. Hát manapság már mi nem annyi gaca, de hogy egy Megane mondjam. kombi E-Tech 106 lóerővel, az is 12 fél. Tehát, hogy az a baj, hogy az euró is szar, minden, tehát, hogy ennyibe kerül az autó. Jó, váltási idő, mondom, van hang. 97, azt hiszem 99-en mentél el. A kijáratoknál óvatos, hogy mondjam, a kijárat így, hát a sper, meg ez a váltó, hogy ha bele kell kézzel matatni, akkor jó. De egyébként, ha ráhagyod, akkor lepadlózod, mindig visszavált. Hát nagyon fönn már nem megy. Azt szokni kell. De lehet, hogy egy kéziváltóval jobban átjönne az autó ereje is. Aha. De nem rossz, én is elégedett vagyok az idővel, csak egy picit még mindig lehetne jobban. Sosem vagytok igazán elégedettek. De tényleg, ha azt nézzük, hogy a múlt héten a Prelude a körülbelül 400 lóerőre tuningolt motorjával, Egy 7/10-del volt, gumival, igen. 7/10-del volt jobb, akkor nem panaszkodhatunk, és annak is örültünk. Így van. Mérés, első kör 51,249 ezred. 3 tized. Idő 1 perc, 36 másodperc, 783 ezred. És még 1 tized a második körön. Nagyon tetszik, hogy ilyen jó hangja van. Nagyon kis kultúrált gép. ...51 eleje, kaptál 3 tizedet, amiből 4 tized lett két körön, úgyhogy maradtunk az 50,900-nál, de alattad is nagyon jól mutatott. Továbbra is nagyon szép, nagyon jó hangja. Milyen az élmény belül? Próbáltam úgy menni, hogy mondta Csabi, hogy össze-vissza, hogy akkor váltson ő, ha így gondolta. Igazából mind a két körbe itt volt a leginkább furcsa, hogy így megtorpan, Igen. gondol egyet, visszavált, és utána tök jól elindul. De alapvetően tényleg a váltó kivételben minden eleme ilyen nagyon kellemes, és jól mozog, tényleg a hátulját egy picit lehet mozgatni, de sosem megy át agresszívbe. Egy kicsit ilyen finom brummogó hangja van, de az se ilyen nagyon tolakodó, úgyhogy... Nekem az külön tetszik. Igen, úgyhogy egy nagyon kellemes karakter, és igazából itt ugye ez nem egy őrült jó idő, de szerintem az utcán ez egy nagyon jó kis kombó lehet. Pont az a keménységű rugózása van, amit itt light, de szerintem utcán meg ez kb. Biztos, a határ. hogy élhető, hogy igen, szóval olyan sportos, de élhető, azért szerintem nagyon Octavia eltalálható. RS-es érzéseim voltak Aha. benne, a régi, nem a legújabb. A legújabb ugye már jobban ilyen luxus autó, vagy az is nagyon jó, csak nem annyira gyors. A régi, amikor még ilyen könnyed volt az RS, de nem túl erős, de vezethető. Hát csak azért ez egy modernebb kiadás, Igen, mert az igen. olyan finoman működik. Igen. De hogy a régi 200 lovas RS Octaviáknak a hangulatát, hogy felidézi egy picit, ugyanúgy a komfortba is, tágas is, tehát hogy minden ilyen tök jó benne. Kaptuk néhány reklámot, reméljük kibírjátok, mi pedig már is jövünk vissza BMW-vel. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedo Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Azt gondolom, hogy ha ez eredeti lenne és nem replika, biztos nem lenne itt. Mert nem lenne olyan ember, aki ide merné adni. Így is nagyon hálásak vagyunk, hogy egyébként egy ilyen csodálatosan megépített replikát ideadnak, hiszen Csabi, te beszélgettél a tulajjal, és úgy ültél le mellém még a kamerán kívül, hogy és amikor te ezt egy BMW-re így mondod, akkor az valószínűleg jól van megcsinálva. Reméljük, ez majd kiderül menet közben, de ígéretes minden esetre, ugyanis ez egy E30-as karosszériában E36-os elemeket tartalmazó autó, amiben még van más is, de lényeg az, hogy a E36 M3-nak a 3.2-es motorja van benne, ugye 6 hengeres, az a 300. Ami mindannyiunk nagy kedvence.
Hát igen, meg egy korszakában az egyik legjobb motor volt. Ugye a szériában 321 lóerő, annak van a váltója benne. Nyilvánvalóan a fékek is hozzá vannak igazítva, a futóműbe is változott az autó, hogy tudjon kis dölést is kapni. Ez egy rally autó alapokból érkezett, és akkor onnan alakítgatták át. Most ilyen, még nem rég állt össze az autó, úgyhogy még nincsen meg a végső felhasználási terület, de pályázni, vagy így pályán autózgatni vették a kedves nézők, és gyakorlatilag így szépen felújítgatták meg, szépen megcsinálgatták, a belső is nagyon korrekt, szépen az üzemanyagrendszer, minden nagyon patikára meg van csinálva, úgyhogy szerintem nagyon ígéretesen néz ki, vadonatúj szemiszlik gumik vannak rajta, úgyhogy Toyo R888, hogyha bárkit érdekel. Igen, úgyhogy az is jó lehet, kicsit meg kell melegíteni, úgyhogy szerintem még akár jó is lehet olyan szempontból, hogy a teljesítmény ott van, súlyba is 1130 valahány kiló mindössze, úgyhogy szerintem nem egy rossz kombó. Súlyelosztás is jó, úgyhogy reméljük a legjobbakat, hogy viselkedésben is rendben lesz. János, volt itt olyan E30, amit turbósra építettek meg, ugye azt is Attila így ilyen tanulóautónak gondolt, aztán mondtuk, hogy egy picit magasan kezdi a játékot. Azt is élveztétek, ez egy picit közelebb áll az élhető autóhoz szerintem, mit vársz tőle? Hát a motorváltó kombóval már van némi tapasztalatunk, egy nem tudom, 10 000 kilométer, vagy nem tudom, ugye a Csebieknek van egy E36 versenyautó, amiből mindig azt szoktam mondani, hogy ez a második motor benne, hogy az első egy ilyen 150 000 versenykilométert ment, mert mindenki, akit ismerünk, ment vele, vége lett te is például annó még. Tehát, hogy az a motor, az nem hiszem el a mai napig, hogy az mit kibírt annó, elváltásokat, mindent, tehát hogy max gyengült egy picit. Szóval szerintem az a része biztosan nagyon erős. Tényleg itt az a kérdés, hogy a futómű, meg ez az egész kaszniba hogy fog teljesíteni, hiszen annó ugye ez az E30 ezért jóval gyengébb volt, vagy teljesítményben nem, de nyomatékban igen. Tehát, hogy azért ez egy, meg így orrnehezebb is, ugye, mert régen ugye kettőfeles motor volt ezekbe. Tehát itt egy picit orrnehezebb, mint amire gondolnál, ha ránézel erre az autóra, de ettől függetlenül szerintem egy nagyon kellemes. Azt hiszem 47-53 vagy valami ilyesmi, tehát a 53% csak elől a súly, tehát alapvetően egész jó. Igen, úgyhogy nekem mindig, ha ilyeneket látok, hogy Cserkütőcsi jut eszembe, ugye, aki egyébként pont ilyenből csinált még a Dudás Kokónak rallyautót is, átcsoportos. Bizony. És meg ugye volt neki is épített ilyen, ami hát nem volt gyenge. Úgyhogy... Hát fordítva, ugye az E36 kaszniba rakott még E30-as motort. Igen, azt is csinálta. Csak ugye azok ilyen kilométeres motorok voltak. Hát az is van, amelyik közel 400 lóerős volt. Azt mondta, hogy a legutolsó fejlesztés a 420 lóerős volt, és 10.200-at fordult. Igen, de hát az, tehát, hogy az más. De ugye abban egyedileg a öcsi által tervezett egyedileg a hátsó futómű volt, amiben kinyitottad a csomagtérfedelet, aztán még egyszer megmutatta, és akkor így jöttek befele a kis kizék, tehát hogy nagyon durva volt. Ez egy másik irányzat, szerintem élhetőbb, mert ha ebben ugye megvennéd a hasonló teljesítményű kettőfeles motort, az egy horror összeg. Hát az vagyon, igen. Így viszont lehet, hogy hát kimegy a világból. Gyengébb elvileg. Igen, tehát hogy így. Játszátok le, és nyilván aki kezd, az nagyon sokat melegít, mert a gumiát is kell melegíteni, meg hajtását, meg mindenét. És ezt János dönti el, hogy ki legyen. Megyek én elsőre? Melegítsél, menjél. Elég keménynek tűnik. Igen, és emelgeti a lábát. Elsőt. Kigyorsításom. Na nézzük. Jó kis sorhatos hang, gyönyörű. Mert jó volt ezzel menni Nordschleife-én, illetve hát ezzel a technikával. Igen. Nincs benne ABS. És az eleje még nem tűzforró. Igen.
ennyire kemény, és nincs ABS, nagyon óvatosan kell szerintem fékezni. Ja, már rögtön megcsúszik. Különben blokkolgatja, ahogy néztem, ott is elfüstülte. Nagyon szép volt. Egyre a BMW-ket nyitottam ki, hogy ott mit tud, aztán majd nézegetjük. És első kör 47,297 ezer. Akkor oda csapsz. 1 perc, 29 másodperc, 49 ezred. De ennek a 320 i-hez semmi köze szerintem. Ja, igen. Mondom, a turbósnál 3 tizeddel jobb, ez nagyon jó idő. Nem semmi. Nem, bizony. Mehetsz is szerintem, beszéltek át ott. János, az majd le a kalappal meg a többivel. 47,297, ami azt jelenti, hogy a korábban már beszélt turbós épített E30-nál 3 tizeddel gyorsabb, de megver 2014-es, 15-ös M3, M4-et utcaiból, M2 Competition, így a BMW-k közül, és hát ilyen a tuning autók között is ilyen abszolút 13. helyen van, a BMW-n belül is azt hiszem ilyen abszolút igen, ott is 12. Úgyhogy ez egy nagyon jó idő. Igen, de bennem azért van hiányérzet. Mesélj! Egyrészt gyenge. Aha. Tehát, hogy amihez én hozzá vagyok szokva 3-2-es motor erőhöz, az ebben nincs meg. Pedig gondolom a kocsi könnyebb. Tehát szerintem ez most valahogy nem megy úgy. Plusz nagyon magasak a fordulatok, bizonyos, tehát az is, hogy megvan már a fejemben, hogy milyen hangnál, ugye mennyit forog a motor, itt többet mutat a műszer. Amiatt nem mertem addig forgatni, mert ott már úgy volt, hogy pirosba vagyunk. Pattog egy kicsit ehhez a pályához. Azt nézte a Csabi is, hogy kemény. A fékerő meg nagyon elő van, mert egyfajtában blokkolgatja az elejét. Így van. Szóval finom hangolással ebben még bőven lenne. Megmondom, a motorban valahogy még találni kéne erőt, mert most nem olyan erős, mint amilyennek lenni kéne. Nem tudom, hogy mi okozhatja, de Azt kívülről is láttuk, hogy kemény, és hogy azért állogat meg a féken. Ennél erősebb 3-2-esbe ültem. Aha. Nem keveset. Azt vártam, hogy az most de fog haladni, és hogy igazából olyan nagyon nem. Aha. De összességében annyira szép. Jó, meg ugye jó, hogy kemény, csak ugye így egy picit néha elpattog. Hát ez főleg féktávon zavaró. Megemeli a bal első kereket. Néztük, hogy ott is a fehér után is megállt egy kicsit a kerék. Igen, ahogy a terhelődik át, onnantól kezdve, amíg a féken állsz, akkor az belső keréket már blokkolja is. Aha. A kicsi fék van akkor is. Szerintem alapvetően jó körbe találtam vele, csak... Jó, nem nagyon volt hiba a körödbe, de nagyon szép volt. De tényleg ez furcsa volt, hogy emiatt nem mertem rövidet fékezni. Na nézzük, tudott-e valamit variálni? Mérés első kör 47,399 ezred. 1 tized. Összidő 1 perc, 29 másodperc, 899 ezer. A második körben meg már 8. Te 1 tizedet kapott az első körön is, és még 7 tizedet a második. Mondom, szerintem alapvetően jól végig találtam vele. Ebből az látszik, hogy igen. De mondom, ilyen finom hangolás, ez a kocsi lehetne sokkal jobb még. Aha. Nekem a 47 eleje így is egy de meglepően. több van benne, azért volt furcsa, mert éreztem, hogy
Ha nem pattogna el mindent, akkor ott maradhatnék, akkor bátrabban fékezhetnék. Aha. Tehát egy csomó helyen van, ahol szerintem majd Csabi megmondja, hogy ő azért még többet ült nálam ilyenbe. Szerinted is gyengébb, mint? Hát olyan furcsa, mehetne egy picit erősebben. Tehát, hogy a tiétek azért ennél jobban egy megy. Egy kicsit erősebb, igen. Pedig abban se rövid áttétel van, az is pályautó, tehát igen. 250 valamennyit is megy, ha kell. Látszik, hogy valahol a jelenlegi határán vagytok, mert 1/10 belül autóztatok. Jani nyert, tehát azt hiszem 1/10 kaptál, vagy nem egész 1/10. Ugyanazt láttuk, egy tökéletesen tiszta kört, de ugyanúgy emelte a kerekét, ugyanúgy hallottuk, hogy alattad is megáll néha a fék. Milyen az élmény? Túl kemény, nagyon-nagyon pattogós, és emiatt azért nehéz vele igazán pontosan menni, főleg az, hogy a kuplung is elképesztően fönt fog, és akkor egy visszaváltásnál hoz gázfröccsöt is adjál, meg jó is legyen így a pattogás közben, az nehéz, és ezért ott a sikánnál is nem túl jó a féktáv, az autó könnyen keresztbe áll, vagy hát például ha nem teljesen egyenesbe fékezel, akkor nagyon könnyen meg tud blokkolni, tehát úgy nagyon oda kell figyelni, annyira kemény a futóműve, azon szerintem lehetne alakítani, a gumik nagyon jól fogják az autót. Igen, ha rajta vagy az íven, tehát megkérdez az elejét csinálni, onnantól tök jó. Meg azt hiszem, hogy kijáratba gázzal jól tudtok irányítani. Lehet adni a gázt nyugodtan. A bejáratok a furcsák ki. Igen, tehát a féktáv visszaváltás az egy kicsit ideges, és így nem lehet olyan jó pontosan megközelíteni a kanyart. Abba lehetne fejlődni, mert egyébként maga a konstrukció jó, de hát ezzel így meg a fordulatszámmérő az nem tudom pontos-e vagy nem, de nem jött át az az erő, amit vártam tőle, tehát egy picit mehetne még jobban előre. Ezek voltunk mára, kövessetek bennünket Instán, Facebookon és YouTube-on, jövő héten is találkozunk, természetesen akkor is lesz lap timing, addig is sziasztok! A Proceed GT-vel Csabi a legnagyobb sebességet a második kör elején tudja elérni egészen pontosan 112,94 km/órával. Ugyancsak Csabi a 0-60-as gyorsulásunk 3,695 másodperccel, ami érdekesség, hogy a maximális gyorsulásunk csak 0,53 G, a maximális lassulás viszont 0,87 G. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a lap timing adásokról sem.